embernek farkasa. Ha valaha lett is volna esélyünk egy igazságosabb világra, mára csak a túlélés maradt nekünk. De vannak, akik nem akarják, hogy túléljünk. Akik elpusztítanának, mert nekünk még maradt valami. Mert nem hiszünk a rózsaszín tündérmeségben. Mert kiérdemeltük, amivel előttük járunk. Nem mellettünk a törvény, és a racionalitás géppuska tüze. Aki kérdez, én. Aki válaszol, én.